Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Kijött a Farming Simulator 25-ről egy pár gameplay videó, meg egy pár újabb info, úgyhogy most ebben a videóban ezeket fogjuk megnézni. Pontosan mi is azok az újdonságok, vagy mik is azok az újdonságok, amiket tudni lehet. Először is itt van ugye a fejlesztett grafikai motor, erről már egy ideje beszéltek, és alapvetően a játék egy picivel elég sokkal nagyobb hardware igénnyel rendelkezik, mint eddig. Itt egyébként ez ugye már játékon belül van, hozzá kell tenni alapvetően, hogy ez még ki is van írva, ugye, hogy work in progress, tehát ez még nem teljes. Viszont a lényeg az, hogy itt már látszik az, hogy milyen fejlesztéseket hajtottak végre, mint például ugye a fényeket, a ködöt betették a játék, ugye a fényeken is sokat fejlesztettek, a fák például sokkal részletesebbek, és igazándiból itt ugye rengeteg olyan dolgot láthatunk, ami ezt az engine-t, az új engine-nek, vagy hát a fejlesztett engine-nek az erősségét mutatják. Ugye például itt a fények a levelek között, vagy a fény az így teljesen átszűrődik, tehát itt ugye ez többször is megmutatásra került, vagy például ugye amikor éjszaka megyünk a trakesszal, akkor ugye a fény az így csak azt világítja meg, amit kell, ez ugye nem igazán így volt. Tehát gyakorlatilag a fényeken nagyon sokat fejlesztettek. Itt is rohadt jól néz ki ugye ez a rész, hogy így a lámpa csak egy bizonyos részre világít rá. Úgyhogy mind-mind olyan dolog, ami vizuálisan sokkal jobbá és szebbé teszi a játékot. Kérdés az, hogy egyébként szükségünk van-e erre, vagy esetleg más irányba kellett volna elmenni. Itt is például a piros lámpák rohadt jól néznek ki, és csak maguk körül világítanak. Itt ugye a köd látszik. Alapvetően nem nagyon akarok belemenni a technikai részletekben, mert nem is fontos. A lényeg az, hogy például ez az alsóbb részeken reggeli megülő köd, ez rohadt jól néz ki, és jól mutat. Tehát vizuálisan biztos vagyok benne, hogy szüksége volt a játéknak erre. Az nem biztos, hogy a játékosok örülni fognak neki, mert például ugye, hogyha ott dolgozunk reggel, nem fogunk látni semmit a ködtől. Na mindegy. A víz is egyébként fantasztikus, ott is egy picit javítottak, tehát például, ha majd a vízben mozgunk, akkor az látszódni fog a víznek a felületén. A fák is egyébként sokkal részletesebbek, az ágak sokkal ágas-bogasabbak, mondjuk úgy, és összességében sokkal szebb a játék, és megmondom őszintén, hogy igazándiból ez egy ilyen 1080p-s YouTube videónál vagy streamnél nem igazán fog átjönni, mert ott már romlik annyit a minőség, hogy nem fog én szerintem annyira látszódni. Viszont ez a ködös, fényes változtatás, fejlesztés szerintem jót tesz a játéknak, nem tudom, nektek tetszik-e. És hát ez az éjszakai élet is úgy mond, hogy tényleg egy picit a fények még ott is sokkal jobbak és szebbek lesznek. Igazándiból, ha összességében ránézünk, akkor a látványvilág sokkal szebb és jobb lett, úgyhogy majd meglátjuk, hogy hát ugye a fáknál is ez látszik, hogy meglátjuk majd, hogy egészében mennyire lesz ez jó. És még annyi is változott, hogy a előtér és a háttér is elvileg nagyjából ugyanúgy fog kinézni, tehát nem lesz az, hogy a nagyon hátul lévő tárgyak nagyon-nagyon elmosódottak lesznek. Hát ez ilyen állítólag, de például itt a búzánál is lehet látni, hogy milyen. Például itt ugye a felhők mozgása, tehát ahogy süt a nap, és ahogy a felhőkön átsüt, az is látszódni fog a földeken. Tehát ez is egy ilyen plusz dolog, és ez például egészen jól néz ki, ez eddig nem volt, ugye, tehát ez is újdonság, úgyhogy szerintem ez is egy jó dolog. Hát sajnos a erősebb gép, ami kell hozzá, az nem jó, és ugye a régebbi konzolokon emiatt nem is fog menni, csak a legújabbakon, ugye a PS5, meg a Xbox Series X, meg S, azt hiszem, tehát, és PC fejlesztés is valószínűleg sokaknak kelleni fog, köztük nekem is, mert egyszerűen nem fogja elvinni már ezt a látványvilágot, úgyhogy, de egyébként mindenképpen megéri, mert szép. Na, a következő, ugye a Riverbend Springs lesz az egyik új map, és kaptunk róla pár infót, meg képet, meg videót, meg egyéb dolgokat, úgyhogy nézzük is meg. Itt először kiemelném, hogy nem is maga az, hogy a traktorral itt közlekedünk, hanem a traktornak a felülete, hogy most már a tükröződés is benne van, ez is még a grafikai részekhez tartozik. De egyébként ez már az a kifejezett amerikai stílusú map, megyünk itt a trakesszal, és szépen látszik, hogy tükröződik a motorháztetőn itt a fák, meg a bokrok, meg az egyéb dolgok, úgyhogy ez is egyébként egészen szép. Ugye hát itt a sok víz az kulcsfontosságú lesz,
ugye lesz tó, meg folyó, meg mindenféle egyéb dolgok, és ez is egyébként rohadt jól néz ki szerintem, tehát ez a map ez nagyon szép lesz, és elméletileg van itt egy ilyen komp is, amit elvileg használhatunk, bár nem tudom, hogy például a segítő tudja használni, majd ez kiderül, és itt is ilyen ködös reggeli időszakot nézhetünk. És szerintem itt valami csónakkal megyünk, vagy nem tudom, mert egy picit látszódott ott a vízfodrozódása. Ugye a patakok is nagyon szépek, jól néz ki, és talán mintha egy picit így a környezettel, tehát a bokrok, a fűk, a fák, mintha nem egy-két-három fajta fa lenne, hanem egy kicsivel úgy olyan élettel telibb és randomabb, most hogy másképp ne tudjak fogalmazni. Tehát nem az van, hogy három fajta fa van, egy magas, egy közepes, meg egy alacsony, és akkor abból úgy berakosgatják, hanem úgy tényleg, jó mondjuk, nem biztos, hogy mindegyik fa teljesen különböző, de kicsit úgy néz ki, mintha tényleg valósabb lenne a dolog, és frankon át lehet látni a fáknak a levelei között, meg az ágai között, úgyhogy szerintem a látványvilág az biztos, hogy sokat fejlődik és fejlődött, úgyhogy ez az új engine szerintem nem lesz rossz. És akkor hát nézzük a legfontosabbat, a gameplayt. Ugye nem túl sok gameplay videót láttunk, de beraktak ide nekünk egy kis rizses témát. Először is ugye itt már trakesszal közlekedünk, tehát itt a városi környezetet is láthatjuk. Egyébként a traktorok egyre és egyre részletesebbek, tehát már tényleg annyira szép, meg ez a tükröződés is ugye a sárhányokon egyszerűen fantasztikusan néz ki. Meg a környezet is, tehát tényleg ott bent például már benn vannak az állatok, meg minden, tehát már annyira élethű és szép, hogy már nem tudom, hogy ennél még lehet-e fokozni, majd meglátjuk, most ezeket a fejlesztéseket rakták bele, de egyébként nagyon szépen néz ki a játék, tehát így ez már ugye a valós gameplay, úgyhogy ezzel szerintem semmi probléma nincsen, és nem is lehet rá panasz. És akkor nézzük meg, itt van ugye a érdekesség, hogy a rizst azt először is üvegházban kell nekünk termeszteni, megnöveszteni, és írja is ott alul, hogy kell neki víz, meg mennyi van, és ilyen kb. 10 centisre megnövesztjük, és utána lehet majd eladni. Egyébként látszik ugye az interfészen, hogy ez a klassz zöld szín van, és mindenféle info van, és akkor ilyen kis raklapokra ott a rizs, ezeket fogjuk majd ugye a elárasztott földekre elültetni, úgyhogy ez egy nagyon érdekes dolog gyakorlatilag. És itt van már a elárasztott kis földünk, a fű is egyébként rohadt jól néz ki, és itt van a vetőgépünk, ez a japán Iseki, ugye ekkor ez az egyik ilyen új brand, és jobb oldalt alul, ha figyel mindenki, ott van a GPS. Tehát úgy néz ki, hogy gyárilag bekerült a GPS, innentől kezdve mindenkinek ez, tehát mindenki tudja használni, úgyhogy, és milyen szépen ugye a raklapról földobálta a kis rizseket, a kis palántákat, és akkor szépen beállunk ide a vízbe, és tényleg látszik a víz, ahogy ugye megyünk benne, hogy maga egy kicsit tolja, tehát ez is egy ilyen újdonság, hogy a vizet tudjuk így egy picit mozgatni, ahogy mi is mozgunk. Úgyhogy ez egy ilyen kis vetőgép lesz. Egyébként elvileg ez az egyik fajta módja a rizs vetésének. Tehát ez lesz a ilyen keleti módja. És itt már meg is van nőve, ugye mondjuk érdekesen crop type soybeans, nem tudom, hogy miért nem rizs, lehet, hogy ezzel még nem figyeltek. Nem is az a lényeg, hogy ugye így néz ki, amikor már a rizs meg van teljesen nőve, a víz az úgy eltűnt, és láthatunk egy új betakarító gépet, ami felveti a kérdést, hogy ez úgy olyan dolog lesz, mint a többi, hogy mint a gyapot, meg stb. Kisgéppel kell szenvednünk. Ugye ez is egy ilyen Iseki japán 6130-as betakarító kombány. Mindenkit megnyugtatok, hogy ez a keleti módszer. Tehát gyakorlatilag nem minden esetben kell majd így nekünk dolgoznunk. A lényeg az az, hogy ezzel is, ha akarunk így melózni, akkor lehet, és szépen be tudunk oda esni a gödörbe, mert egy ilyen ugye gödörben van az egész. Oda beesünk a gödörbe, és le tudjuk így aratni a dolgokat. A textúrák szépek, jól néz ki az egész, és már pár liter rizsünk van is. És a másik módszer pedig a nyugati nagy long grain rice, ugye a tírja is, tehát el tudjuk normálisan vetni a magot, és ugyanúgy el kell majd árasztanunk, viszont le tudjuk aratni nagy géppel is, tehát aki nem akar a kicsikkel szenvedni, az ezzel a nagy géppel is meg tudja csinálni, ami egyébként rohadt jól néz ki így rizst aratni, én szerintem. Na hát összességében ennyi lett volna ez a kis videó.
írjátok le a véleményeteket a kommenteknél, hogy nektek tetszette. Nekem igen, köszönöm szépen a figyelmet, én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!